Madarász Melody még csak hetedikes, mégis fontosnak tartotta, hogy eljöjjön a pályaválasztási kiállításra. Sok minden érdekli, de hogy melyik középiskolát válassza jövőre, azt még nem tudja. A Széchenyiben épp a 3D nyomtatót próbálja ki, egy kulcstartót készít rajta. Engem a turisztika érdekel, és a gépészet is egy picit, és most kipróbálom a nyomtatást. A pályaválasztási kiállításon a gépészet mellett helyet kapott például a tetőfedő és ács szakma is, de lehetőség volt a választás segítő tesztek kitöltésére is a diákoknak. A megnyitón a foglalkoztatásért és programokért felelős helyettes államtitkár hangsúlyozta, a kiállítás a fiataloknak egy lehetőség a jó döntés meghozatalára. Balogh Szilvia hozzátette, a kormány célja a foglalkoztatás növelése. A kormány kiemelt célja az, hogy mindenki, aki Magyarországon dolgozni szeretne, az dolgozhasson is. Jelenleg tényleg csak nyilvánvaló olyan számadatokat mondok, hogy nagyon sokan dolgoznak Magyarországon, nagyon magas az aktivitási ráta, a foglalkoztatási ráta, de mi ezt tovább szeretnénk növelni, jelenlegi 80%-ról 85%-ra. A pályaválasztás támogatása az egyik legfontosabb feladata a Székesfehérvári Szakképzési Centrumnak, kezdte köszöntőjét a főigazgató. Horváth Lajos Zoltán kiemelte, egy éve már annak, hogy országosan is egyedülálló és elismert pályaorientációs rendszert indítottak útjára, mely a résztvevők együttműködésének köszönhetően teljes körű szolgáltatást nyújt a fiataloknak. Ennek egyik része ez a kiállítás is. Egy helyen ad teljes körű pályaválasztási, pályaorientációs, pályatanácsadási szolgáltatást. Az országos elismertés pedig az is mutatja, hogy a 8. szervezetként az Innovatív Képzéstámogató Központ, ismertebb nevén IKK, ami ugye egy országos szervezet, is csatlakozik hozzánk. A rendezvényen 61 kiállító, középiskolák, egyetemek és munkáltatók mutatkoznak be. A kiállítás szombat délig látogatható.